Itt a Csillagpont Rádióban a Sportszelet Extra műsora jelentkezik. A mikrofon mögött Martin Emil, és vendéget köszöntünk, méghozzá Rakacki Zoltánt, az Európai Egyetemi Sportszövetség elnökségi tagját és a MEAFC-nak az elnökét, és emellett ugye a testnevelési főiskolának, vagy most már egyetemnek is ugye egyfajta képviselője vagy. És hát ugye a Luigi lengyelországi európai játékok nem is olyan régen értek véget, július 30-án, és egy óriási magyar és miskolci egyetem siker is született. Ez volt talán a legsikeresebb európai egyetemi játékok. Aztán ehhez Miskolchoz bizony nagyon sok köze van, nem csak azért, mert nagyon eredményes volt, hanem azért is, mert 2024-ben ezt a óriási nagy multisport eseményt, ezt Miskolc és Debrecen közösen fogja majd megrendezni. Kezdjük talán ezzel a Luigi eseménnyel. Milyen érzések kavarognak benned? Gondolom örömteli az, hogy aranyérem, ezüstérem, bronzérem is került a tarsolyba, és a Miskolci Egyetem az magyar egyetemek közül a harmadik legeredményesebb volt. Köszönöm szépen mindenek előtt a meghívást. Igen, nagyon sok témát említettél, akkor kezdjük a javaslatodra a Luigi Európai Egyetemi Játékokkal. Itt először is helyezzük el az eseményt. Az egyetemi sportban az Univerziádé után ez a második legjelentősebb nemzetközi sportesemény, egyetemi sportverseny. Viszont van egy nagyon lényeges különbség az Univerziádéhez képest. Az Univerziádé, amelyet az olimpia előszobájának is szoktak nevezni, az kimondottan nemzeti egyetemi válogatottak sportolóknak a versenye. Az európai egyetemi játékok viszont intézményi verseny, tehát a felsőoktatási intézmények sportlói és sportcsapatai közötti megmérettetésről szól. A magyar szereplés valóban rendkívül sikeres volt. Eleve a magyar delegációnak a létszáma impozáns volt, hiszen a házgazda lengyel egyetemek, lengyel résztvevők után a 38 ország közül a második legnagyobb delegációval Magyarország vett részt az eseményen. Közel 420 fő ez sportolót és szakmai stábot jelent, volt kint Luigiban, és gyakorlatilag az éremtáblán Magyarország, a magyar egyetemek összessége a negyedik helyen végzett, és ezen belül pedig nagyon jól szerepeltek a magyar felsőoktatási intézmények. Összesen 17 magyar egyetem volt kint, 18 különböző sportágban képviseltették magukat, és a TF a előkelő negyedik helyet szerezte meg, a második legjobb magyar felsőoktatási intézmény az ELTE, a harmadik pedig, tehát a 17 magyar résztvevő intézmény közül a Miskolci Egyetem lett, egy arany, két ezüst és két bronzéremmel. Ez azért hihetetlenül jó eredmény, mert több mint 400 intézmény volt jelen Luigiban, tehát úgy kell elképzelni ezt a sporteseményt, ez csak ezeket a számokat azért hozom ide, mert másik témaként említetted, hogy 2024-ben Magyarország, azon belül pedig Miskolc és Debrecen lesz a házigazdája ennek az eseménynek, hogy ez egy hihetetlenül nagy létszámú nemzetközi multisportesemény. Igazából az olimpia és az Univerziádé után a harmadik legnagyobb, tehát Magyarországon még létszámát tekintve ilyen méretű nemzetközi multisportesemény még nem volt. Általában 40 ország, egy olyan 5-6 ezer résztvevő, és több mint 400 felsőoktatási intézmény, tehát tényleg ez egy kiemelkedő rendezvény, és nem csak sportversenyek vannak, hanem ez egy hallgatói esemény, ez egy hallgatói fesztivál is kapcsolódik a sporthoz, tehát itt vannak közösségi programok, kulturális, zenei és oktatási programok, előadások, konferenciák is. Rengeteg sportág van, és ugye a miskolciak tényleg kiemelkedő részvételével, ugye úszás, cselgáncs, tehát ugye azt lehet mondani, hogy a Miskolc Egyetemnek a fő profilja, úgymond a kosárlabda is megjelent, ugye ennek 3x3-as változata is, illetve a férfiak is ott voltak, a MEAFC férfi csapata is. Említsük meg, hogy ha
Érmet nem is nyertek, de nagyon jól szerepeltek ők is. Nagyon jól szerepeltek. Gyakorlatilag magyar csapat, bár azért azt kell, hogy mondjam, hogy volt egy kis szerencsénk is a sorsolással, mert abba a csoportba, mi az A csoportba kerültünk, ahol az első kiemelt a házigazda egyetem volt, aki egyébként nem képviselt akkor a játékerőt. Ilyen szempontból mi azért szerencsésebb csoportba kerültünk, mint mondjuk a testnevelés egyetemnek a csapata, amelyik horvát és török ellenfeleket kapott. Szóval, de nyilván mellette szokták mondani, hogy a jó sportolónak szerencséje is van, tehát tényleg amellett, hogy szerencsésebb volt a sorsolás, nagyon izgalmas, jó mérkőzéseket játszottunk a csoportkör során, és sikerült bejutni a legjobb 8 csapat közé, amelyre még nem volt példa Magyarországról egyetemi játékokon. De azt látni kell, hogy azért az európai kosárlabda, azon belül is a férfi kosárlabda még egy kicsit előrébb tart. Tehát aki ott megtekintette a döntőt, amelyet egy litván és egy török csapat vívott egymással, gyakorlatilag egy hazai ás mérkőzés színvonalával volt megegyező, rendkívül magas színvonalat képviseltek a csapatok. Említettem, ugye, hogy a TF a horvátokkal került egy csoportba, ott az ágrábi ellenfélben 7 Adria ligás játékos szerepelt, úgyhogy a kosárlabdázók tényleg nagyon jól teljesítettek, valóban egyébként a Miskolci Egyetemnek ez a sportág az egyik zászlós hajója a férfi röplabda mellett. Ugye a Miskolci Egyetem Sportegyesülete koordinálja jelenleg Miskolcon a teljes férfi szakágat kosárlabdába, beleértve az utánpótlás nevelést a Fényi Gyula Jezsuita Gimnáziummal együttműködve néhány korosztályban. Úgyhogy nagyon örülünk neki, és ez a majd a következő szezonra is, kosárlabda szezonra is, ezek azért nagyon pozitív előjelek. Viszont azért a csapatsportágak mellett mindenképpen említsük meg az érmeseinket, tehát ahogy korábban említettem, egy arany, 2 ezüst és 2 bronzérmet szereztek a miskolci sportolók. Stankovics Anna úszásban aranyérmes lett, Vécsei Réka szintén úszásban 2 darab ezüstérmet szerzett, és a bronzérmeket Czerlau Jennifer judóban, és Stankovics Anna egy másik úszó versenyszámban szerezte meg. Tényleg kiemelkedő eredmények ezek, és azt kell, hogy mondjam, hogy profi sportolókról van szó, akik ugye a tanulás mellett, a kiemelkedő tanulmányi eredmények mellett kiemelkedő edzésmunkát is végeznek, és érnek el ilyen kiemelkedő eredményeket is. Ahogy említettük, ugye a beszélgetésünk elején 2024-ben Magyarország ad majd otthont ennek az eseménynek, ennek a multisport eseménynek. Ez egy óriási nagy sportdiplomáciai siker, és nem csak Magyarországnak, hanem ugye Miskolcnak is. És itt már Lucsban kézzelfoghatóvá is vált ez az átadás-átvétel staféta, mert itt már ugye rektorasszony megkapta azt a zászlót, illetve megkaptátok azt a zászlót, ami egyfajta felelősséggel is jár, és hitet tettetek amellett, hogy a legjobb, a legnagyobb európai játékokat fogjátok majd megrendezni, fogja megrendezni Magyarország, Miskolc és Debrecen. Nagyon jól fogalmaztál, hogy ez egy óriás, ez tényleg egy ünnep volt nekünk, hogy szimbolikusan is hazahozhattuk a zászlót vagy a stafétabotot. Ez egy óriási lehetőség Miskolc és Debrecen számára, illetve az egész magyar egyetemi sport számára, de ahogy említetted is, ez egy óriási felelősség is, hiszen ez tényleg egy nagyon komoly rendezvény, amelyben szervezési feladatok vannak, infrastruktúrális kérdések vannak, és nagyon nem mindegy, hogy csak egy sportrendezvény szervez, hogy mit hozunk ki belőle, hogy egy sportrendezvényt szervezünk, ide jönnek, és tényleg minden rendben van a sportágokban, biztosítani tudjuk az összes olyan feltételt, hogy színvonalas versenyek legyenek, ez is már önmagában egy nagy feladat,
de hogy milyen hagyadékai lesznek ennek az eseménynek, hogy turisztikai szempontból, kulturális szempontból, hogy tudjuk ezt kihasználni, milyen egyéb kiegészítő programokat tudunk szervezni, amellyel megszólítjuk ezt az igazán értékes célcsoportot. Itt azért 18-25 évesekről van szó, akik egyetemisták, a jövő értelmiségei, akik későbbiekben visszajöhetnek családdal, ide jöhetnek akár egy második képzésre a Miskolci Egyetemre, kapcsolatok szövődhetnek, üzletek köttethetnek a jövőben. Tehát nagyon nem mindegy, hogy mit tudunk majd ebből az eseményből kihozni. Egyébként 2018 óta készülünk rá, nem látványos módon, tehát ez a Luigi zászló átvétel, amikor a szervezőbizottság nevében professzor dr. Horváth Zita, Miskolci Egyetem rektor átvette a zászlót, ez egy tényleg egy látványos, szimbolikus dolog volt, de a 2018 óta, amikor is elnyertük a rendezési jogot, folyamatos háttérmunka zajlik, költségvetés összeállítása, egyeztetés a különböző partnerekkel, kormányzat, két város, két egyetemnek a képviselői, a szervezőbizottságnak a felállítása, azon belül egy operatívabb csapatnak a felállítása. Miskolcon létrejött egy úgynevezett munkacsoport, egy EUG 2024 iroda a Kársa Tamásnak a vezetésével, amely folyamatosan bővül, hiszen nagyon sok terület van, ezeket elő kell készíteni, ki kell dolgozni. Mondok egy példát, hogy 24-ben Miskolcról körülbelül 750 ezer főönkéntesre lesz szükség ahhoz, hogy az esemény zökkenőmentesen le tudjuk bonyolítani, illetve ahhoz, hogy a szervezés rendben legyen, és minden területre meglegyenek a megfelelő szakemberek. Nekünk a jelenlegi 8-10 fő stábot fel kell duzzasztani egy 35-40 főre, ahhoz, hogy minden feladatot el tudjunk látni. Úgyhogy haladunk, nem gondolom azt, hogy rosszul állnánk, bár azért a Covid időszak egy kicsit lassította az előkészületeket, de az biztos, hogy a következő két év az nagyon sűrű lesz. Információink szerint a Nemzetközi Szövetség elnöke nagyon elégedett a jelenlegi helyzettel, ami ugye Miskolcon és Debrecenben is van, úgyhogy azt lehet mondani, hogy akkor az előkészületek eddig jól sikerültek, de hát még azért rengeteg-rengeteg munka vár a csapatra, és ugye a 2024 így távolinak tűnhet így 2022 közepén, de azért, ahogy mondtam, rengeteg munka is van még ezzel, és az is nagyon fontos lehet, hogy Miskolcot, magát a miskolci embereket, a környékbelieket is ugye majd bevonni ebbe az óriási nagy eseménybe, hiszen Miskolcon köztudott, hogy a sport iránti szeretet, a szurkolói hangulat azért az magával tud vinni egy eseményt, hogy ezen is gondolom dolgoztok, hogy a miskolciaknak, a magyaroknak egy tényleg óriási nagy élmény legyen, hogy hazai közönség előtt léphetnek majd pályára. Először az első gondolatodra reagálnék. Igen, nagyon jók egyelőre a visszajelzések, de nagyon közeli azért az a 2024-es dátum, úgyhogy sajnos nem dőlhetünk hátra, tehát egyáltalán nem szabad hátradőlni, rengeteg feladat van. Az Európai Szövetség elnöke valóban pozitívan nyilatkozott az előkészületekről, de novemberben egy komoly bizottság stáb fog érkezni mind Miskolcra, mind Debrecenbe, és ott azért már nem csak nyilatkozatok lesznek, hanem végig fogunk menni egyenként a területeken, és ott nagyon komoly követelményeknek kell megfelelnünk, vagy garanciákat kell adnunk arra, hogy ezeknek a követelményeknek megfelelünk. Tehát itt csak egy példát hozok ide, például csak a marketingre, vagy az arculatra van egy körülbelül 80 oldalas kézikönyv, és az egyes sportágakra, a szervezési körülményekre, hogy mondjuk hogy kell étkezést biztosítani, kalóriatartalom, változatosság, mennyiség, stb. Vagy akár az utaztatás, hogy ugye itt meg fognak érkezni a résztvevők, és nekünk gyakorlatilag repülőtértől repülőtérig biztosítani kell minden utaztatás, hogy a repülőtéren hány percet maximum várakoztathatjuk a résztvevőket, ennek a megszervezése, ennyi embernek a mozgatása, erre különböző terveket kell készítsünk, és ezeket be kell mutassuk majd
novemberbe, amikor ide érkeznek, és majd akkor fogjuk igazán látni, hogy hol is tartunk, mi mit gondolunk erről, illetve majd az Európai Szövetségnek a illetékes bizottsága mit gondol az előkészületekről. Ami pedig a miskolci lakosok bevonását illeti, erre gyakorlatilag építettünk is a pályázatunkba, tehát amikor felmerült a kérdés, hogy miért pályázzuk meg, miért jó. Ugye itt egy nagy együttműködésről beszélhetünk, mert a Miskolci Egyetem a házigazda, de a Miskolc városa nélkül ez természetesen, és a miskolci lakosok bevonása nélkül ez az esemény nem lehet sikeres. És a pályázatban ez volt az egyik erősség, amit kiemeltünk, hogy itt Miskolcon nagyon változatos, színes a sportélet, és a miskolci lakosok szeretik a színvonalas sporteseményeket, és igenis kijárnak a különböző sportversenyekre. Én azt gondolom, hogy ez sikerült jól kommunikálni, ezt értékelték is, és hát természetesen időben el fogjuk kezdeni a lakosoknak a tájékoztatását és a bevonását. Talán ami még fontos, és ehhez kapcsolódik, hogy az év végére véglegesek lesznek a sportágak. Pontosabban azt már tudjuk, hogy melyik 21 sportágat fogjuk rendezni, de még vannak egyeztetések, hogy Debrecen és Miskolc között, hogy osszuk meg ezeket a sportágakat. Még van egy-két nyitott kérdés, mert arra törekszünk, hogy a résztvevői létszám az nagyjából azonos legyen a két városba, de az biztos, hogy a férfi és női kosárlabda, a férfi és női labdarúgás, a férfi és női röplabda, itt a nagy csapatsportokat említve, ezek biztosan itt lesznek Miskolcon, és hát évvégén már tudjuk tájékoztatni a sportszeretőket, hogy melyik az a 9-11 sportág, ami itt lesz 24-ben. Ezek nagyon jó hírek, egy-két percünk van még, és akkor itt át is kötnék, mert magam is tapasztalom, hogy nagyon-nagyon sok miskolci a korábbiakhoz képest járnak ki ugye kosárlabda mérkőzésre, röplabda találkozókra, nagyon jó hangulatú mérkőzések szoktak lenni az egyetemi körcsarnokban, és bizony egyre profibb és profibb csapatok jönnek létre itt az Egyetemi Sportegyesületen belül. Gondolok itt például a férfi röplabdára, ami ugyan talán amatőr, de lassan egy félprofivá is válhat. Azért a MEAFC-nak vannak most céljai, nem sikerült ugyan elérni a feljutást, de én azt gondolom, hogy ez csak időkérdés. Lesz, és hát meg annyi sportegyesület működik a MEAFC keretein belül, és egyre jobb és jobb eredmények is születnek, és ahogy mondom, a miskolciak is egyre többet és többet járnak már az egyetemi körcsarnok és környékére. Igen, ez nagyon örömteli, örülök neki, hogy kívülről is látszik a fejlődés a Miskolci Egyetem sportéletén belül, amelynek egyébként több összetevője van. Tehát egyrésztről a MEAFC is egy megfogalmazott 2012-ben egy több éves középtávú szakmai programot, amely gyakorlatilag 2016-ra sikerült a nagy részét megvalósítani, és most azt visszük tovább. Egy 2012-ben egy 6 szakosztályos 160 fő sportegyesületből jelenleg egy 707 fős taglétszámú és 10 szakosztályos sportegyesületté nőtte ki magát. Valóban a két zászlós hajó a kosárlabda és a röplabda. A férfi kosárlabdában az NB1B zöld csoportjában vagyunk jelenleg. Egyértelmű célunk, és ennek nincs is alternatívája házon belül, hogy feljussunk az idei szezonba a piros csoportba. Röplabdában most már a harmadik szezont indítjuk el az NB1-be, ott a 4 közé kerülés a cél, de egyébként a többi szakosztályban is, majd talán egy másik alkalommal ezekről szívesen mesélek részletesebben, de mindenhol, amit talán fontos, hogy megvannak a célok, megvannak a szakmai programok, és ezeket igyekszünk megvalósítani. Amit még szeretnék megemlíteni, hogy itt az egyetemmel rendkívül jó az együttműködés, bár jogilag és gazdaságilag különálló szervezet vagyunk, de mégis a Miskolci Egyetem Sportegyesülete voltunk, vagyunk és leszünk is a jövőben. És a Miskolci Egyetemen is elindultak olyan fejlesztések, amelyek segítik az egyetemi sportéletet. Az egyik ilyen az élsportlói mentorprogram. Ennek azért van nagyon nagy jelentősége, mert segíti a Miskolci Egyetemen tanuló élsportolókat, például a
Maskint Lucsban nagyon jól szerepelt, Vécsei Rékát, Jennifert, Stankovics Annát abban, hogy a sport és a sporttevékenységüket és a tanulást össze tudják hangolni, valamint most szeptembertől egy régóta várt dolog is elindul, amely tovább tudja erősíteni az egyetemi, illetve a város sportéletét. Szeptembertől elindul a Miskolci Egyetemen a sportszervező alapképzés. És talán még egy olyan záró gondolatot említenék, hogy amikor itt az egyetemi sportról beszélünk, és ezeknek a hozadékairól, én azt gondolom, hogy egy egyetem versenyképességét sok minden meghatározza, nyilván az oktatás színvonala, a létesítményeknek, a mennyire korszerűek a létesítmények, a közösségi élet, az egyetemi étterem, a kollégiumok, és ugyanilyen ennyire fontos, hogy mennyire színvonalas a sport élete. Ezekből adódik össze, mint egy ilyen kis puzzle darab, adódik össze egy felsőoktatási intézménynek a versenyképessége, és ezért nagyon fontos, hogy az egyetemi sportra odafigyeljünk és energiákat fordítsunk a fejlesztésére. Nagyon sokat fogunk még szerintem a jövőben arról beszélni magáról az európai játékokról, a MEAFC-ról, hiszen folyamatosan itt a Sportszeletben, a Sportszelet Extrában is foglalkozunk a Miskolci Egyetem sportjával, Rakacki Zoltánnak, a MEAFC elnökének. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Nagyon szépen köszönöm a meghívást.